Sziasztok, szevasztok, itt a George Architective. Ebben a videóban azt mutattam meg nektek, hogy én mivel készítettem az AI tartalmaimat. Igazából elárasztotta a népharag, miután azt az egyetlen egy videót feltettem, és a legnagyobb poén az volt, hogy nem azon akadtak ki az emberek, hogy AI tartalmat tettem föl, hogy gondolom én azt, hogy AI tartalmat teszek föl, hanem a legtöbb hozzászólás arról szólt, hogy ők jobban tudnak csinálni, mint én. Tehát nem is értem, tehát ez a vicc az egészben. Hát miért ne tudnál jobbat csinálni, mint én? Tehát ezt igazából senkit nem érdekel. Én föltettem egy videót, szerintem körülbelül itt tart, hogyha ingyenesen akarsz otthon a saját gépeden AI tartalmat csinálni, anélkül, hogy színész hangját használnád, vagy a sajátodat, ami szerintem teljesen etikátlan és megkérdőjelezhető. Tehát ilyet nem csinálunk, hogy a színészeknek a hangját klónozgatjuk, meg a sajátunkat. Tehát én értem, hogy viccből, meg kísérletezgetésképpen ugye ezt te megcsinálod, de értsd már meg, hogy mit szólna hozzá ahhoz a színész, amikor fölmenne a csatornádra, és meghallja azt, hogy te ott klónozgatod az ő hangját. Milyen engedéllyel? Ki történeti engedélyt? A szüleitől? Vagy a színésztől? Vagy a hozzátartozóitól? Senkitől. És te meg csak úgy gondoltad már, hogy ez milyen vicces, te csinálsz belőle egy videót. Hát nem, ilyet nem csinálunk. Tehát én szerintem az AI technológia az pontosan arra való, amire kitalálták, hogy egy az egyben klónozzunk hangot, ugye mondjuk esetleg angol hangot magyarra. Pontosan azért, mert bármennyire is szeretnénk, és én támogatom a szinkron sarok, vagy a hasonló ö, stúdióknak a munkáját, de ismerjük el, hogy egyetlen egy nagy cég sem fog pénzt arra szánni, erre az icipici kis piacra, amit Magyarországon van, hogy a színészeket fölbéreljék, a szinkron színészeket, hogy szinkron hangot készítsenek nekünk játékokhoz. Tehát a filmeken is alig készülnek el, mert olyan nagy ipari nyomda technikával készülnek már a filmek, hogy már egyszerűen nincs rá kapacitás megcsinálni őket. Ezért is egyre rosszabb a magyar szinkron. Tehát nem, hogy még a játékokhoz, majd akármelyik nagy cég azt mondja, hogy jó, hát akkor mi szánunk még rá ennyit meg annyit, hogy majd a magyarországi területre is lefordítassuk a szinkront. Jó lenne, nagyon jó lenne, kurva jó lenne. De ez nem fog megtörténni. Úgyhogy egyetlen reménye Magyarországnak, és hiába mondjuk azt, hogy az lenne az egyetlen reménye, hogy a stúdiók rájönnek, hogy fizessenek a szinkronszínészeknek, nem fognak rájönni, és nem fognak fizetni a szinkronszínészeknek, hanem azt fog történni, hogy mint idáig is, hogy teljesen természetes, hogy mondjuk német szinkron van rajta, japán szinkron van rajta, még román szinkron is van rajta, de magyar nem lesz. Vagy nagyon-nagyon ritkán, mint ahogy idáig is volt, hogy aztán a végén lehet, hogy annyi fognak spórolni a játékstúdiók, hogy az sem lesz már rajta. Egyáltalán. És akkor nekünk mi maradt, milyen reményünk? Az, hogy az AI addig fejlődik, hogy a stúdióknál egy az egybe ugye lefordítatják AI-val. Még ha ez megkérdőjelezhető is etikailag. De még ez a legkevesebb, amire én azt mondom, hogy tehát hogy etikailag még talán elfogadható. De most gondold el a külföldi szinkron színésznek a hangját, hogy az ő hangját AI-val fordítgathatják. De nekünk ez az egyetlen reményünk itt Magyarországon. Más nem maradt. Na most, hogy így elmondtam körülbelül mi az én hozzáállásom, vagy mi az én elgondolásom a ZAI használatával kapcsolatban, akkor nézzük, hogy én mivel készítettem a ZAI hangokat. Szerintem mivel lehetne profin csinálni AI hangot, és hogy még milyen programokat találtam, amit otthon teljesen ingyenesen használhat saját magadnak. Tehát kezdjük azzal, hogy eleve az AI ugye Pythonba van programozva, ez egy elég modern nyelvnek mondható, sok kivétel van benne, ami miatt ugye egyszerűbb benne programozni, és mivel a nagy cégek elkészítik, meg fejlesztik folyamatosan a hozzá való modulokat, ezért a legtöbb programozó azért szereti ebben csinálni az AI-t, mert már kész modulok vannak, amiket ugye ő alapból le tud tölteni saját magának. Na, és akkor innen kiindulva, hogy ugye ez az AI egy Python alapú, Python programnyelv alapú AI, akkor nézzük, tehát hogyha te ezzel, tehát otthon ingyenesen akarsz magadnak hangot klónozni, videókat csinálni, mondjuk képből
akarsz egy videót csinálni, képből videót, vagy esetleg nem tudom, otthon zenét gyártani, akkor ugye Python alapú nyelvet kell, hogy használjál. Tehát először is le kell töltsd innen. Tehát ez a python.org-ról ugye le kell töltsd a Pythonnak a fejlesztő környezetét. Majd ezután én csak ajánlom, hogy töltsd le a Git-et, ami egy ilyen csomagkezelő szolgáltatás, és akkor sok minden ilyen csomagot, ami a Pythonban benne van, azt ugye egyszerűbben fogsz tudni kezelni. És akkor innen jön egy következő lépés, hogy ha te nem vagy programozó, te nem akarsz egy fejlesztő környezetben kézzel beírkálni programkódokat, akkor a legegyszerűbb program, amit le tudsz hozzá tölteni, az a Pinocchio. Tehát ez a neve ennek a programnak. Én a beta.pinocchio.co-ról le tudod tölteni, feltelepítetted, az installációja is nagyon egyszerű, és föltelepít saját magának mindent. Amúgy igazából egy Python fejlesztő környezetet is feltelepített az Anacondát, de megmondom őszintén, hogy ez az első kettő, amit mondtam neked, a Pythonnak a saját fejlesztő környezete, és a Git, az nem baj, hogyha fönt van. Sokat fog segíteni, hidd el. És akkor miután föltelepítetted ezt a programot, fogsz kapni egy ilyen grafikus felületet. A grafikus felületen, itt az Explore-ba, ugye tudsz keresgélni számtalan tartalom közül. Tehát bármi, a GitHubon vagy a Hugging Face-en fönt van, azokat itt meg fogod találni. És egy-két kattintással föl is fogod tudni magadnak telepíteni, és nem kell tudjál programozni. Nem kell tudni azt, hogy ez pontosan hogyan is működik a háttérbe. És akkor nézzük a programokat. Én alapvetőleg az E2 TTS-be készítettem a Resident Evil-höz a magyar szinkront, ami egy egészen jó klónozó program. Amúgy itt ne jegyél meg, miután rákattintasz, azért kell 1-2 perc, amíg a program betöltődik. Ráadásul lehet, hogy egy kicsit lassabb is lesz, mint hogyha saját magába a fejlesztő felületbe kezded el használni ezeket a programokat. Mindjárt meg is lesz, csak várnunk kell egy kicsit. Majd lehet, hogy tekerek a videón, vagy kivágok belőle egy részt, hogy ne kelljen, hogy várjatok. Na, és akkor kapunk egy ilyen felületet. Amúgy, tehát magáról az FFTTS-ről számtalan oktató videó van fönt a YouTube-on. Magyar nyelvű is van több, úgyhogy ezzel nincs gond. Alapvetőleg, amit meg kell csináljál, mielőtt te elkezdesz ugye hangot klónozgatni, angolról magyarra, vagy bármilyen nyelvről magyarra, ugye be kell szereled ezeket a AI modelleket, előre betanított AI modelleket. Például én ezt a modell Laspinál Safe Tensort használom, és a hozzá tartozó vocab TXT-t. Ugye ebbe a két mezőbe kell beírd, hogy konkrétan a gépeden ezek hol találhatóak, de én mondtam, hogy ezt nem oktató videónak ajánlom, felmész a YouTube-ra, millió meg egyet fogsz találni. Én tudom, hogy van egy magyar fönt, aki egészen jó videókat csinál erről, szerintem nézzétek meg őket, hogy ez pontosan hogy kell csinálni, honnan kell letölteni, hogy kell beletenni, hasonlók. De mert az én videómat most nem erről fog szólni, hanem arról, hogy bemutassa, hogy milyen programok vannak. Ha kíváncsiak vagytok arra, hogy kell ezt csinálni, azt is megmutathatom részletesebben, de most egyelőre erről szól a videó. És akkor ugye szeretnénk ugye hangot klónozni, tehát itt az első ilyen mezőben, vagy első kockában, ugye belekattintunk, és akkor bele tudjuk tenni a lefordítandó, vagy klónozandó hangot. Na most én annól, amikor én csináltam a videóhoz, én nem azt csináltam, hogy fölmentem, azt kerestem egy fizetős AI-t, és akkor bemásoltam, hogy na, hello, tessék, itt van, így csináltam, mekkora egy fasz egy csávó vagyok, hanem és saját magamtól elkezdtem keresgélni az interneten, és nem mentem fel a YouTube-ra megnézni, hogy na, hát vajon ki miért lett föl, akkor most másoljam le már az ő tartalmát, meg majd őtől megtanulom azt, hogy kell csinálni, és akkor majd én úgy fogom csinálni. Hát nem. Hanem saját magamtól megkerestem ezeket, kitaláltam, hogy akkor ezt hogy lehetne használni, és miután ezeket megcsináltam, a finomítás szempontjából esetleg fölnéztem a YouTube-ra, hogy más mit is csinált meg ebből. De megmondom őszintén, hogy általában akik AI tartalomra építik a csatornáikat, amit én egyáltalán nem nézek jó szemmel, de lelkük rajta, ők tudják, mit csinálnak.
nem igazán szokták elmondani, hogy ők mivel csinálják. Na, szóval ott tartottunk, hogy berakunk egy szekvenciát. Tehát én mondom, ilyen kis részekre daraboltam a hangot, és akkor mondjuk van ez egyik ilyen kritikus rész, amikor ugye elmondja, If this is hogy about the report you mindjárt asked for kész van a yesterday, jelentés. it'll be ready in 3. No, 2 days. Na, emellé ugye én csináltam egy magyar nyelvű fordítást, illetve ugye itt lejjebb be lehet állítani az angol nyelvű eredeti ö, szinkronba, ugye milyen szöveg hangzik el, és akkor miután rányomsz a szintézisre, akkor szépen végig fog menni a hangklónozás, és készít. Ha ez a tegnapi kérésednek megfelelő jelentés lesz, akkor 3 nap múlva kész lesz. Nem, 2 nap múlva. Na hát körülbelül ilyen lesz. Hát ezért mondtam azt, hogy én szerintem ez így önmagába, ez még nem alkalmas arra, hogy ezzel te szerintem hangot generáljál, fordítsál, klónozzál. Tehát ez szerintem így abszolút még nagyon messze van attól. És akkor nézzük, hogy ha ezt tovább akarnád fejleszteni, mint ahogy én is gondolkodtam rajta, hogy tovább kéne ezt valahogy fejleszteni, valahogy fejlesztenem kéne saját magamat, meg ezt a nyelvi adatbázis, ugye van ez a RBC nevű kis program, amivel ugye be tudod trédelni az eredeti hang tónust, hogy hogyan is hangzik az eredeti hang, és ezzel ugye tudsz csinálni modelleket végeredményben a hangokból. Na most én szerintem az, akik erre építik a csatornájukat, alapvetőleg ezt a programot használják, tehát az RBC-vel csinálnak maguknak különböző hangokat, erről is vannak fönt videók, hogy hogyan kell használni, mondom, én egy magyar srácot tudok, aki tényleg jókat csinál, de vannak külföldiek is. És akkor itt a trénelésbe ugye megcsinálsz magadnak egy tréning modellt, felhasznált kb. 10 perces szép, tiszta hangzású, zörejmentes hangot, amivel ugye betanítod az AI-t, hogy hogyan, tehát milyen a hangszíne, a hangtónusa a hangnak, és abból készítesz egy modellt. Na most itt igazából meg is állhatnál, és akkor azt mondanád, hogy na akkor innen ugye ugyanezzel a programmal vissza lépek ide az elejére, és itt csinálok nem tudom kinek a hangját, ugye leklónozgatom, és akkor azzal csinálok egy új hangot, akár a saját hangoddal is megcsinálhatod, hogy a saját hangod hasonlítson arra a színész hangjára, és akkor úgy csinálsz egy másik hangot. De én itt nem álltam meg, mert itt azt jelenteni, hogy itt minden egyes alkalommal nekem újra kéne generálni ezzel a programmal egy új szöveget. Tehát minden egyes alkalom ugye föl kéne, tehát a betrénelt hanghoz ugye föl kéne mondani egy szöveget, és akkor azt újra megcsinálni, ami szerintem időrabló. Úgyhogy letöltöttem egy harmadik programot is, a Oltalk TTSV2-t, amivel már az elkészült ugye hangmodellünket, amivel a hangtónust, illetve a hang szint ugye beállítottuk a elérni kívánt hangmintához. Ugye ezt szépen ebbe a programba be tudjuk illeszteni, és szöveg alapon tudunk ugye új szövegeket, illetve új hangokat gyártani vele. Mindjárt betölt. Na, akkor ezt a grafikus felületet fogjuk kapni, ahol a TTS generátor, amit mondtam, ehhez is vannak fönt oktató videók, nem is egyet fogsz találni, hogy ezt hogyan kell használni, egyáltalán nem bonyolult, simán meg lehet tanulni. És akkor itt van a TTS generátor, ugye erre rákattintunk, és akkor egy webes felület fog bejönni, és akkor látod, hogy nálam már így van, hogy már alapból ugye itt vannak ilyen előre elkészített hangmodellek, kiválasztunk egy női hangot, és valamint itt az RBC Voice-ba be tudjuk illeszteni az elkészített modellünket, és akkor innentől kezdve nem kell még egyszer újra legenerálnunk ezt a szöveget újra és újra a saját hangunkkal, hanem egyszerűen beírunk valami szöveget, hogy például, hogy szevasztok öcsik.
És generáltatunk a meglévő hangmodellel, generáltatunk egy magyar hangot. Igen, hát azt még elfelejtettem mondani, hogy itt ugye be tudjátok állítani, hogy milyen, tehát a language-be, hogy milyen hangon szólaljon meg. Tehát persze természetesen a magyar. És akkor nézzük. Szevasztok, öcsik! Na. Szevasztok, öcsik! Most azt, hogy tudjátok, hogy ezt a modellt én kb. 3 perces hangból csináltam meg, csak a kísérletezésképpen, és természetesen, amit mondtam ott az RBC-ben, minimum egy 10 perces szép tiszta hang kell, ahhoz, hogy egy normális modellt tudjatok csinálni, és ebből valami értelmes is kijöhessen. Na, szóval ez volt a harmadik program, tehát magyarul igazából itt én azt mondom, hogyha te azon filózol, hogy akarsz angol hangot magyarról klónozni, akkor szerintem ez a 3 program, amit fel tudsz hozzá használni. Tehát az L2FF TTS, aztán az RBC, meg a Alltalk TTS V2. Tehát ez a 3 program, amivel aztán én szerintem hosszú kísérletezgetés meg gyakorolgatás után egészen jó eredményeket lehet elérni. Na és akkor nézzük tovább, hogy én még miket tudnék ajánlani itt a Pinocchión belül. Tehát itt van például a Van 2 GP, amivel ugye képből tudsz videót generálni, de amúgy rengeteg mindent lehet vele még csinálni, és teljesen ingyenes. Tehát ami azt jelenti, hogy nem tömködjük a nagy cégeknek a zsebét, nem megyünk be a Events Labra, és akkor kezdünk el ott mókolni, mert ott az első lépésednél már pénzt fog kérni. Az első lépésednél. És oké, én értem, önnek is van saját szervereik, meg alkalmazotaikat, akikkel el kell tartani, és ha te akarod használni ezt a szolgáltatást, fizetned kell érte. Én ezt megértem, de ha nem muszáj, akkor miért ne? Tehát akkor miért ne csináljam azt, hogy inkább használom ezt? Mindjárt ez is betölt. Na, itt is van egy szép grafikus felületünk. Ugye itt egy csomó szolgáltató közül választhat, hogy te mit akarsz csinálni, még igazából TTS is van fönt. Tehát akár ezzel is tudsz ugye hangot generálni, de én most ugye van 2.2-t akarnám használni. Amúgy ez a kék, az ilyen kéken világít az ikon itt, ugye azt jelenti, hogy elérhető a szerver. Tehát amelyik kéken világít, az elérhető a szerver. A többit is egy idő után betölti, de nekem kurva kellett várni rá, úgyhogy de ez egészen jól működik. És akkor ide szépen be tudsz dobni egy képet, képből fog generálni neked egy videót, 4 másodperces darabokból fogja neked megcsinálni. Természetesen minél több memóriád van a gépedbe, vagy a videókártyádban, annál ugye jobban tudod futtatni ezt a programot, de ha nincsen, tehát alacsony memória kapacitással rendelkezel, akkor hát minél kisebb felbontásra állíts be, tehát ne 1080 p-be próbálkozzál, mert ki fogsz futni a memóriából, és nem fog elkészülni, és illetve minél rövidebb videót, tehát hogy mondjuk egy 8 másodperc, 12 másodperceset, mivel 4 másodperces darabokba fogja megcsinálni, ezért azt fogja csinálni, hogy megcsinálni 4 másodperces darabot, mondjuk 40 perc, aztán megcsinál még egy 4 másodperces darabot, az megint 40 perc, és hogy megcsinál egy harmadikat, mondjuk a 12 másodpercesről beszélünk, és akkor ez mindegyik 40 perc lesz, és összefűzi egy videón belül. Úgyhogy én ezt csak ajánlani tudom, egészen jól működik, kipróbáltam, egészen valósághű lett a videó, és hát igaz, hogy vagy 3 óra hosszában lehet tudja megcsinálni, de jó lett. Amíg mondjuk egy fizetős az 5 perc alatt megcsinálja neked, de hát ők egy szerverparkon dolgoznak, nem a saját gépeddel. Na nézzük tovább. Na, hogy mivel csináltam a zenéket a gépemen, ugye ez az A-Step Studio. Na most ez, amit a legetikátlanabbak tartok az összes program közül, hogy te otthon, te a saját gépeden, te AI-val gyártasz zenéket. Tehát látom olyan csatornát, ahol a Petőfi Sándor versét berakja ide az AI-ba, amit én is meg tudnék csinálni, és gyárt belőle egy AI zenét. És ez
több ezen, százezren megnézik, és még tapsikolnak hozzá, hogy ez milyen jó. Hát szerintem abszolút etikátlan. Tehát nem is tudom, nem láttam egybeírás se, hogy haver, ezt te aival csináltad, kettő, meg hogy gondoltad te ezt, hogy egy nemzeti kincset, te így fogadsz, beraksz egy ilyen videóból, csinálsz belőle egy AI videót. Nem láttam egyet se. Egy ilyen beírás se ennél. Például ennél a csatornánál. Már direkt nem nevezem meg a csatornát, de tudom, hogy van ilyen. Hihetetlen. Na mindegy, szóval magára a programról. Egészen könnyen használható. Egyszerűen meg kell várni, amíg ez a radio starting, ugye ez zölden világít, mert amíg nem világít zölden, tehát nem építi fel a kapcsolatot a zajval, addig nem fogsz tudni semmit se csinálni a gépen. Tehát ezt meg kell várni, amíg szépen a zajval felépíti a kapcsolatot a program, és ez zölden nem kezd el világítani. Miért ez zölden világít, utána egész egyszerű dolgod van, mert itt megadhatod, hogy milyen hangszerrel, milyen zenét játszon, hol legyenek benne szünetek, ja, nem tudom, tehát mindent, amit gondolsz a zenéről megadhatsz, akár még feltölthetsz ugye ilyen remixet is hozzá, megadhatod a hosszúságát, mindenféle adatot az készüljön, hogy magyarul, vagy angolul, vagy bármilyen nyelven, tehát az elég sok nyelvből lehet választani, nálam egyértelműen a magyar van beállítva, illetve az, hogy férfi vagy női hang legyen. Hogy lírik legyen, vagy instrumentál, hogy ne legyen benne szöveg, estével, ez a simple. És akkor van egy custom, amit én ezt támogatom a legjobban, mert hogy legalább a zenének tehát a dalszöveget legalább azt írd meg. Érted? Tehát attól még lehet jó, amit csinálsz, ha nem értesz a zenéléshez, de lehet, hogy kurva jó dalszövegeket írsz, akkor én azt aláírom, tehát respekt. Csináld azt. De ne rak velük úgy, hogy ez az én zeném. Tehát még véletlenül se írd oda. Mert tehát szerintem ez nem etikus senkivel szembe, se a nézővel szembe, se pedig a zenésszel szembe, vagy a zenészekkel szembe, akik ugye nem így dolgoznak, hogy háromszor kattintanak egy meglévő programba. És akkor természetesen, hogyha beírtad a dalszöveget, csak hogy folytassuk, itt is szépen beállítgatod a stílusát, tehát ahhoz be kell kapcsolni itt, ugye beállítod, hogy mit szeretnél, pop, rock, emotional ballada, 90 éves hip-hop zenéjebb, mindegy beállítod. Van több, amúgy ez a LoRa, ugye ez a betanításhoz van, hogy felvegyen egy bizonyos stílust a program, és akkor rányomsz arra, hogy create. És a program szépen dolgozik, és el tudja neked készíteni a zenét. Tehát körülbelül egy 5-10 perc. És amúgy azért nem áll föl ez a Gradio, mert közben ugye mindenféle program megy, veszem föl a hangomat külön, veszem föl a képet külön, tehát lehet, hogy be se fog tölteni itt ez alatt az idő alatt. Ugye azt tudjuk, hogy a ZAI programok azok eléggé memóriaigényesek, úgyhogy ezt nem fogjuk most megvárni, de magát a programot azt bemutattam nektek. Jó, akkor, és akkor végére hagytam a FreeCut-ot, mivel, hogy az összes ilyen short videóra nagyon rá kattantak, ugye, hogy előfizetéses különböző platformok legyenek, mint a CapCut, meg hasonlók, és nagyon ritkán találni ingyenes videóvágó szoftvereket, és én azt mondom nektek, hogy ez a program, tehát be is töltött, ez a program, ez teljesen ingyenes, ugye fölrakod ide a Pinocchio-ba ezt a programot, és onnantól kezdve szépen gyárthatsz magadnak videókat. Ugye csináltam már magamnak egy ilyen projektet a Terminátornak az egyik jelenetéből, ugye ugyanúgy be tudod tenni ide a videót, mint bármelyik videószerkesztőbe, tudsz hozzá rakni feliratot, látod, itt van a felirat, használja az ékezetes betűket, tehát nem úgy, mint a CapCut, tehát hogy normálisan meg fognak jelenni az ékezetes betűk. Ugye ezen a menüponton belül tudod szerkeszteni magát a videót, szerintem nagyjából ugyanaz, mint bármelyik videószerkesztő, tehát egyáltalán nem bonyolultabb, vagy jobb, vagy rosszabb ez a videószerkesztő, csak ingyenes. Tudsz hozzá rakni feliratot, mint ahogy mondtam, ugye különböző alakzatokat,
tudsz rárakni effektet a videóra, tehát millió meg egy, amiből választhatsz. Tudsz hozzá, tehát autó transzkripelheted is, tehát hogyha beszélsz alatt, akkor elméletben a programban ugye le is fordíthatod ezt a szöveget, amit mondasz a videó alatt, valamint ugye készíthetsz ugye a beírt szöveg alapján hangot. Tehát a 31 darab hangot lehet, vagy 31 darab hangot kezelőt, ezt a szupertonikot kiválasztod, akkor akár úgy még a magyar nyelvet is megtalálhatod benne, itt van Hungarian. És akkor generáltathatsz vele magyar hangot. Igaz, hogy egy meghatározott modell alapján, tehát például kiválasztod a Robertet, de ha nem akarsz a videó alatt beszélni, vagy valami miatt szeretnéd, hogy legyen alatta ilyen szöveg, hang, hogy valaki felolvassa a szöveget, akkor azzal is meg tudod csinálni. Valamint ugye egészen 30 másodpercig tudsz generáltatni vele, igen, 30 másodpercig tudsz generáltatni bele zenét. Mert nagyon jól tudjuk, hogy a YouTube rohadtul rá van kattanva arra, hogy a zenéket figyelgesse a YouTube-on, tehát hogyha egyetlen egy ilyen újrahasznált zenét is beleteszel a videóba, akkor azonnal ugye ki fogja írni, hogy copyright, és akkor kész vége, nem tudsz keresni a videóddal egy fillért sem. Úgyhogy itt tudsz generáltatni vele egy 30 másodperces zenét, és akkor szépen alárakod. Tehát például itt mindjárt is indítom a videót, hogy ugye én már raktam rá effektet, raktam rá feliratot, meg raktam rá egy kis zenét, amit ugye ezzel a programmal generáltattam. Na ennyi, meg körülbelül utána le fog csapni rá a YouTube. És akkor a végén, miután elkészítetted a videót, akkor szépen exportálod. Export videó, megmondod, hogy milyen formátumban szeretnéd, hogy milyen legyen a kódek, a quality, hogy milyen legyen. Hát én a high-ot választottam, az jó, mert az 1080p is lesz, annál jobb short videóhoz amúgy nem kell. És akkor szépen exportolod a videót, ez is elkészül. Igen, hát az elején elfelejtettem megmutatni, ugye az kimaradt, hogy normál videót tudsz vele vágni, tudsz belőle csinálni 916-osat is, tehát ezt a hosszúkás telefonra való, mobiltelefon minőségűt, vagy pedig ugye ez a ugye Instagramra való képminőség, vagy képfelbontás, ugye az 1080x1080-as, de mindegyiket meg lehet csinálni. Na, hát remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, mégis igazából végigmutogattam mindent, hogy mit csináltam, meg hogyan. Ha esetleg valamelyik részletéből szeretnétek egy részletesebb videót, hogy hogyan kell felhasználni, milyen menüpontok vannak alatta, nem értem, hogy ez hogy működik, akkor csinálhatok ebből egy részletesebb videót. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és akkor legközelebb találkozunk. Sziasztok!